Nem értem, miért kell Floridába utaznod, csak most volt a temetés. Nagyanyáddal ilyenkor szoktunk ott üdülni. Egy kicsit túl necces így, hogy az esküvő próba pénteken lesz. Kezdek bepánikolni. Tudom. Nem bánod, ha autót cserélünk, a bort csak ezzel tudom elhozni. Pattanjunk be a gigapunciba, amivel jöttél, és húzzunk el innét. Hello, Kami, Daytonába tartunk. Nem társultok hozzánk egy kicsit, srácok? Csapunk egy gyerek csinálós bulit. Jézusom. Nem megyünk Daytonába! Ugye nem mondott komolyan, csak tegnap temettük el a nagyit. Ő parancsolt rám a halálos ágyán, hogy álljak újra csatasorba. Én nagyapa. Jól hallom, nagyapának szólított. Mi a fa? Légy oly drága, hozd vissza nekem. Voltál már a tavaszi szüneten? Nem, itt minden harmadik csajnak herpesze van ám. Akkor is, ha nem látszik. Hoppá, sose jártam még így. Tényleg, én viszont folyton így járok. Dayton a beach! Dayton a beach-en vagy? Csak átutazóban van. Jason! Nem illik hozzád. Ha elveszed, át fogod aludni az egész életed. Ahogy én látom, ez az utolsó esélyünk. Gyere, csinálós buli! Mindenki le a földre! Haver, ez Crack! Cracket szívtam! Bizony, még hozzá sokat! Cracket szívtam! Ha tudnád, milyen nagyra értékelem, hogy ezt megteszed, értem? De pucél a verköznél? Így egészséges aludni. Uram, atyám! Úgy tépt szét a melltartómat, mintha a nyugdíjad lapulna benne. Matas úgy, mintha a szemüvegedet keresnéd. Megtaláltam, végre látok! Nagy pater elszabadul. A legszebb ajándék egy unokától a nagyapjának egy tüzes főiskolás lány, aki óvszer nélkül akar szexelni vele, mielőtt meghal. A legtöbb nagyapa beéri bombonnal, vagy zoknival. Januártól a mozikban.